Bemenni kamerával a belvárosba introvertáltként nem éppen komfortzónán belüli élmény, de azzal próbálom mutatni magam, ha az embertömegben összezavarodnék, és hirtelen azt sem fogom tudni, hogy fiú vagyok-e vagy lány, amíg újra szedem a gondolataimat, majd belekezdek egy jól ismert versbe, így úgy se érti senki, hogy miről hadoválok, közben megjött a villamos. Innen bejutni a központba, ha kifogunk minden piros lámpát, körülbelül 4 óra. Közben elhaladunk több különlegesebb építészeti megoldás mellett, de ha éppen arra vágyunk, a bendünket megtölthetjük hazai ízekkel is, és ha már hazai, a kupolás lakások egyikében szállt meg annak idején, nem is egyszer Liszt Ferenc. Ennek az épületnek sötét múltja van. Odahaza ezt úgy nevezzük, a terrorháza. De most nem csak a lelkünk hagyja el a fényt. A fejünk felett található a város központi vasútállomása, bárcsak mondhatnám, hogy játszik könnyedséggel meg lehet közelíteni, de még egyszer nem jártam úgy itt, hogy mindegyik mozgó lépcső működőképes lett volna. Hát a legjobb hazafelé a nekem jó villamos legalulról indul, az odáig vezető út egy hosszú mozgó lépcsőn vezet le, ami minimum egy éve mozdulatlan. Jannak, akivel itt kint élek, nemrég volt csípőprotézis műtétje, de kismamának, babakocsival vagy a turistáknak bőröndel szintén nincs könnyű dolguk itt. Nemrég volt polgármesterválasztás, az egyik jelölt beleírta a programjába, ha ő nyer, megszűnnek ezek a kellemetlenségek. Ezt a vonatot akárhányszor meglátom, küldök felé egy hálát. Párizsban voltunk Jannal, a megérkezésünk napján úgy döntött a Covid, hogy lecsap rám. Minél hamarabb haza kellett jutnunk. Ez a vonat 2 óra alatt teszi meg a 2 ország, a 2 város közötti távolságot. Átlagosan 220 km/h sebességgel. Jelentsen ez bármit. Ez a kép a francia oldalon készült, miközben vártunk a vonatra. Na de itt az ideje, hogy kimerészkedjünk a város sűrűjébe. Edvárd király, angol király, léptet fakólován. Hadd látom, úgymond mennyit ér a Walesi tartomány. Van-e ott folyó, s földje jó? Legelőin fűkövér? Használta a megöntözés a pártos honfivér. A Radisson Hotelnél van egy lejárat a villamosokhoz, múltkor azt valaki mély garázsnak vélhette. A hotel mellett egy csoki múzeum van, szerintem felnőtteknek is élvezetes, de akivel voltam ott gyerek, ő nagyon szerette. Ha esetleg egyszer családos túl járnál erre. 1944. december 16-án itt egy másik mozi állt. Aznap egy cowboy matiné filmet játszottak, ez sok gyereket vonzott. Miközben ment a vetítés, az épületet a rakétatámadás érte. Kicsivel több mint 1000 nézőből meghaltak 567-en. Szeretem ezt a végeláthatatlan utcát, de hamar lefáraszt a sok inger, az interakció. De van menekülő útvonal. Szinte hihetetlen, de 5 perc sétára innen itt találjuk magunkat.
Ezt a helyet még 1544-ben alapították meg a beginák. Ez egy nőket összekapcsoló vallási közösség, de jóval szabadabb volt, mint például az apácai élet. A beginák nem tettek fogadalmakat, kétkezi munkával, tanítással, betegápolással tartották fenn magukat. De ha kedvük úgy tartotta, férjhez mehettek, szabadon elhagyhatták az udvart. Azonban a legtöbbjük egyedülálló vagy megözvegyült nő volt, akik itt új életre leltek. Az utolsó antwerpeni begina 1986-ban halt meg. Már maga a hely atmoszférája is csendre int, amit jól is teszünk, mert ezekben a házakban emberek élik a mindennapjaikat. Itt viszont már kedvünkre zajonghatunk, sőt, ha gravitáció győz, sikítani is ér. Én imádok korcsolyázni, ezt a helyet is megszerettem, de tavaly nagy csalódást okozott. A hütte szerűségben folyamatos diszkózene szólt, üvöltve lehetett csak egymással beszélni. Totál elvesztette így a karácsonyi hangulatát. A korcsolyapályáról rálátni erre a templomra. Sosem vettem észre, hogy a tetején egy szélkakas van. De pár hónappal ezelőtt bekerült a hírekbe, hogy 2 anonim srác felmásztak titokban a legtetejére, és levideózták az eléjük táruló látványt. Egyszer ebben a lemezboltban megkérdeztem az ott dolgozó nagy darab idősebb pasit, hogy van-e Spice Girls lemezük, és túlzás nélkül ez volt a reakciója. A szobornak a története hasonlít a kis gyufárus lány meséjéhez, talán annyi finomítással, hogy itt a kisfiú nincs teljesen egyedül. A regény írónője egy belgiumi tartózkodás során kapta el az ötletet könyvéhez. 1872-t írunk. A történet kis híján a feledés homályába vész. De 1908-ban a regényt lefordították japán nyelvre. Készült ott belőle egy anime sorozat, amely hatalmas sikert aratott. Több mint 100 évvel később az eredeti megjelenéstől számítva az 1980-as évektől válik ismertté Belgiumban. Azt hiszem, elérkezett az idő egy kávéra, és mivel hétvége van, nyitva találjuk a Pink Velvetet. Ha csak a panorámát szeretnénk megtekinteni felülről, és nem a kiállításokat az épületen belül, azt ingyen megtehetjük. Ez esetben jó pár mozgó lépcső vár ránk, de nyugi, ezek működnek. Áthaladunk diákok között, a város különböző pontjain, ahol jó a kilátás, a tanulóknak biztosítanak helyszíneket, már akik jobban preferálják az ingergazdagabb környezetet tanuláshoz. Miután szerencsésen felértünk, nincs más dolgunk, csak jól lakatni a szemünket. Nagyjából le tudjuk fedni a mai napot. Az óriáskerékhez közel a kupolás épület a vonatállomás. Ez a szélkakasos templom és annak környék, amit bejártunk. Ezzel a 7-es számú villamossal jöttünk ide, ez egyébként a végállomása, itt pedig a kávézó van. Ha jön, vagy megy egy hajó, akkor a híd megemelkedik. Sajnos most nem volt forgalom. Én elbúcsúzom lassan, köszönöm, hogy velem tartottál, és boldog ünnepeket kívánok!